Üdvözöllek, Horváth László vagyok a csináljobb.hu-tól. A PrestaShop tartalomszerkesztés videósorozat 4. részét látjátok, ahol meg fogjuk nézni, hogy hogyan tudunk egy-egy terméknek különböző jellemzőt, illetve hogyan tudunk termékkombinációkat létrehozni. Most is menjünk be a adminisztrációs felületre, és a katalógusunknál látunk olyan menüpontokat, hogy jellemzők, illetve kombinációk. Kezdjük el a jellemzőkkel. Jó? Például, ha egy sportszergyártó cég lennénk, akkor rendkívül sokféle dolgot meg lehetne adni. Ugye itt látjátok angolul a magasságot, szélességet, súlyt és stb. Hogyan tudjuk ezt variálni? Tudunk mi is új jellemzőt hozzáadni, illetve nézzünk meg inkább egy példát, hozzunk létre egy jellemzőnél új tulajdonsági értéket, írjuk be azt, hogy szép, és hogy itt azt a stílusnál fogjuk megadni, elmentjük. Ja, oké. Akkor nézzük meg a kombinációknál ott is a dolgokat. Ugye például be tudunk állítani méreteket, bármit, szint, tudunk létrehozni új értékeket, sőt tudunk a színhez olyat, hogy például felmásolunk egy anyagmintát, ugye ki tudjuk például a textúrába bele tudjuk írni, és akkor nem csak egy egyszerű szint lesz, hanem egy mintázat. Jó, menjünk vissza a termékünkhöz, mi ezt az utolsó szerkesztettük, és akkor nézzük meg, hogy ez hogy is néz ki valójában. Itt van a termék, amit létrehoztunk az előző videóban, adjunk hozzá néhány jellemzőt. Itt látjátok, hogy fel van sorolva, amiket itt megadtunk, például legyen mondjuk gyapjú, legyen szép, meg maxi. Jó, mentjük. Ha ráfrissítünk a termékünkre, azt látjuk, hogy ki fog jönni egy új menüpont. Hoppá, látjátok, itt vannak a részletek. És gyakorlatilag amit beállítottunk, itt meg lesz. Például, aki elektronikával foglalkozik, és mondjuk telefonokat árul, vagy mondjuk laptopokat árul, akkor ez egy egész hosszú kis táblázat lesz. Jó, ezt így tudjátok megcsinálni. Másik, ugye ami fontos, a kombináció. Elmegyünk a kombinációkra. Van egy nagyon klassz funkciója a PrestaShopnak, van egy ilyen termékkombináció generátor. De megmutatom a manuálist, jó? Tegyük fel, hogy mondjuk szeretnénk színből létrehozni szürkét, hozzáadom, illetve ehhez szeretnék egy méretet, ami mondjuk az SS. Gyakorlatilag így létrehoztunk egy SS méretű, szürke kombinációt, tudunk adni neki saját cikkszámot, saját árakat be lehet állítani, hogy mennyivel van hatásra az ára, hogy kisebb a súlya, vagy kevesebb anyag kell hozzá, akkor ugye elképzelhető, hogy nő vagy csökken az ár. Tudunk adni, hogy mi az a mennyiség, ami minimálisan megrendelhetünk, fényképet tudunk hozzárendelni. És akkor ugye, hogyha elmentettük, akkor ez így készen is van. Ráfrissítünk. Következő történt, látjuk, hogy van SS méret, és van belőle szürke. Oké. Ahhoz, hogy kicsit tudjunk variálni, feltöltök még egy képet, mert nincsen. Oké. Menjünk vissza a kombinációkhoz, ezt kitörlöm. És megmutatom azt, ha például van különböző színünk és van különböző méretünk, akkor mit csinálunk? Rámegyünk a termékgenerátorra, kiválasztjuk a kívánt színeket, kiválasztjuk mondjuk a méreteket,
így van, hozzáadjuk. Ilyen kombinációk lesznek színbe, méretbe, hozzáadjuk, hogy mindegyikből lesz majd 100 darab. Jó, és akkor adunk neki egy termékkódot, és legeneráljuk. Hoppala, látjátok, mennyi termékünk van? Mi az, amit tudunk utólagosan módosítani? Például be tudjuk állítani, hogy ez a kép legyen bent. Jó. Bentem is marad. És ha mondjuk a fehérhez meg beállítjuk a másikat. Jó, és akkor megnézzük, hogy mi történik. Hoppá! Azt látjuk, hogy itt többféle dolog történt. Az egyik az, hogy tudunk választani méreteket. De tudunk választani. Látjátok, itt kiválasztottuk a szürkénél, hogy ez a termékkép jöjjön be. Kiválasztottuk a fehérnél, hogy ez a termékkép jöjjön be. Viszont, hogyha nem adunk meg fényképet, akkor itt oldalt látszódik mind a kettő. Ez mire jó? Hogyha például le van fotózva a modellünk sárga, piros, kék, különböző színekben, akkor a fényképeket hozzá tudjuk rendelni. Még egyszer megmutatom. Itt látjuk a termék kombinációkat, látjuk, hogy milyen kombináció. Rámegyünk a szerkesztésre, és már pipáljuk is. Meg többet szeretnénk, akkor annyit pipálunk ki, amennyit csak szeretnénk. Jó, elmentjük, és gyakorlatilag ezzel befejeztük a termékfeltöltés videót, hiszen készítettünk kombinációkat színből, méretből, illetve készítettünk jellemző leírásokat, amik bekerültek itt a részletekbe, és ezzel teljes a termék leírásunk. Köszönöm, hogy meghallgattatok, Horváth László voltam, hogyha tetszett a videó, lájkoljátok, kövessetek minket a Facebookon, kérdésetek van, írjatok nekem a horváthlászló@csináljobban.hu e-mail címre, és tartsatok velünk legközelebb is.